Miért jött ide? Ez a szüleim üzlete. Az volt. Ez a ház még most is itt áll. Pedig rég eltűnt körülötte minden. Nincs senki-e? Nincs. Temérdek szépség mögött a világ borzalma. Mademoiselle? Hajtsuk fel a fájtlat. Azt hiszem, van egy testvérem. Nekem soha nem beszéltek róla. Mit érdekel téged? Az egy vadállat. Senki sem tudja, hol lehet most. Imádkozzunk, hogy ez így is maradjon.